is van egy lelőhető rész, úgy van. I should buy the fort a little time. Let's hope it's not too late for the famous Mrs. Priest. Várjunk, valami nem stimmel még. Na itt most merre és mit kell csinálni? Megint valamit nem veszek észre, pak. Bazeg. Vagy itt most csak... Ja, itt most csak ezt bezártuk, annyi volt. Elvileg és nem tudnak kijönni a szellemek. Ennyi volt a feladatom. Úgy látszik, hogy igen. Basszus. Oké. És akkor elvileg erre kéne menni. Ja, most már megvan az út lefelé, hogy szakadjál szét cipőbe. Hú, te. Ez a hely bődület. I feel something close.
Van itt egy csomó aktivitás. Atya úristen, mekkora ez a rész még. I feel something close. Most mit érzed közel? Ó, hogy miért nem jelölsz előbb? A ugrás között beadta, hát remek. Úgy gyerekek, kikészülök ezen a részen. Viszont várjunk csak, ez elvileg vissza-vissza izébe, ugye? Ahol a nagy tábor van, ez az, ugye? Ja, ez az, oké. De jó. Hát elég komoly amúgy ez a játék. Ilyen téren. Something's nearby. I have another in sight. Kapnád be. The mountain is awash with specters. Did the foraging party really come this way? That would explain why they haven't returned. Kaptunk egy új gyűrűt, ami nem mint egy tankolós gyűrű szerintem. Itt egy levél. Veszélytiltott terület, nincs vadászat. Jó. Itt így fel lehetne már. Hát az a bajom egyébként, azt se tudom, hogy merre kéne menni. Mármint, hogy 1000 fele lehet menni. Kikészülök. Kikészülök idegileg. I feel something close. Néha már kicsit túl van ez szerintem tolva. Erre is egy kört. Bazzeg, kikészülök. Tényleg. Jó, itt ez a rész az ennyi amúgy. Erre mehetünk tovább akkor. I feel a draft. From the invisible. Draft. Oké. Atya úristen.
Hogy tudták ennyire megtekerni ezt a rohadt pályát? Ez most hova visz már megint? Most hol vagyok? Jó, az a game csak picit szerintem túl van tekerve azért. Hát, hogy... A személy open world-ök egyébként ezért nem annyira jók néha, mert nagyon tekervényes. A open world az ilyen téren jobb, mert ott mész el, ahol akarsz. Ott mész fel, ahol akarsz. Meg tényleg az van, hogy így ha valamit nem nézel meg, akkor kimarad. Cserébe össze-vissza bolyongsz az egész térképen. Oké, itt le lehet menni, viszont mindjárt, mert itt nyitottam meg az átjárót, ahonnan majd lesz aztán a shortcut, azt a kutyának a fülét. Mi a szar ez? Menjetek már innen a büdös francba. Úgy. Mi a szar ez? És szőrme, az igen. What is lurking here? Time to work, Banisher. Jó, árérték arányban azt mondom, hogy tényleg egyébként egy egész jó kis izét képvisel a játékot, mert azért az ember a pénzért kap tartalmat, nem az van, hogy 10 óra, az vége. Ez ellen volt. Hűha. Szülök. Jó, egyelőre a bányába be se jövök.
Bányát azt utána megcsinálom. This one's not been dead long. Let's hope he stays that way. Itt van egy ilyen shortcut. Ez nem shortcut. Itt csak le lehet jönni, mert itt vannak cuccok. Ez így ennyi. Az ilyen helyekre általában, amikor le lehet jönni, szokott lenni kilőhető, de látszik nincs. Hú, összezavar ez a téli pálya egyébként, megmondom őszintén, nagyon kacifántos. Hadnagy úr. Looks like they were taken by surprise. Lepték őket, az fasza. If there's a survivor, they're not here. We push on. Na de... I think this area is similar to the map's instructions. Away with you! There's more of them. Jövök. According to the map, the treasure should be near. Ha valahol itt lesz egy kincses térkép. Itt is mindjárt meg... Ó, hello, itt egy láda. Ez a sok legendás cucc. Legendás láda vagy mi. Gyűjthető tárgy. Láthatatlan ellenség. The treasure must be around here somewhere. Itt a treasure. Az őrszem, tessék. De ne kúrjál fel! Ó, gyerekek, akkor azért nem érdemes itt keresgélni, hát ez a mocsárba tartozó izé. Jó. Ezt így jó tudni. Akkor viszont lesznek itt olyanok, úgy látszik, amit itt máshol találok meg. Hát az ész megáll, de komolyan. Hát ez fasza. De nézd meg, hányfele lehet jönni, menni, kikészülök. Kikészülök agyilag, megőrülök. Kész. Bánya, föl, oda be, amoda. Oda néz.
Jobb is, hogy ez a téli rész maradt így a vége felére, mert... Úgy. Lehet, a bányát be kéne járni, ha ma... Ja, bejárom a bányát, mert itt megyünk tovább, aztán ész nélkül lesz az egész. Gyors, ezt a bányát bejárom. Tutkára. Mi? Ja, hogy többfele is lehet menni itt is. Ó, jó van, akkor menjünk erre, nézzük, hogy itt milyen lehetős. Ja, várjál, dehogy is, hát ez most lesz visszafele shortcut. Akkor semmi, akkor jó van. Akkor megyek csak tovább. Egy idő után össze fog ez állni, csak hát addig... Tényleg annyira meg van tekerve a pálya, hogy valami eszméletlen. Akkor itt megyünk be. I know. Jaj, ide menekültek be ezek, pancserek. Kibírjátok, ráérünk. Képtel van úgyis. Persze, hogyne. Egy ütésből, hát hogyne. Ezt majd én intézem, baba. Watch out! Spectre possession. Godjál már meg. I'm fine. Stop this. Jó napot kívánok. A timely arrival. You'll be Haskell's Banishers. Thank you. Thank you both. You can see me. Clear as day, just as I can see. This is my husband. I am Helen Priest. Jött Priest. I'm Thea Duarte. This is my partner, Red McGraw. It is rare that the living can see the lingering. All I know is one day I woke after 7 long years of grief, and my Sebastian was back. It was as if my prayers had at last been answered. That was enough for me. In times of danger, I am duty-bound to protect the woman I love. Miért most jött vissza? 7 years. It did not feel like 7 years. Suddenly... Divine intervention or otherwise, all that matters is that my dear Sebastian is back. Aha. Vagy elküldte nekünk, megtaláltuk az embereit. We found the rest of your men outside. They're gone. I'm sorry. We were overrun. I sent Matthews and Williams with the supplies to race for the hoist. This was a risky expedition. But Helen had no choice. If the survivors were to rely on Pennington alone, the fort would have... I suspect that's so. Sometimes difficult choice. All the courage in the world will be worthless if those in command won't match it. Pennington did this while monsters relentless besieged the fort. But make no mistake,
These men's deaths are on the captain's conscience. If he has one. How so? 7 years ago, a plague came to New Eden. Pennington quarantined the sick in the mines, walled them up. They were dark times. Hard times. None knew what the morrow would bring. As second in command, Sebastian volunteered to stay. Walled in with the others, he held out the longest. He died a hero. And now the Forsaken are rising. They demand revenge. Who would blame them? I watched them die. Soldiers and miners, sick and hungry, begging for help they knew would never come. Captain Pennington has much. Oké. I'm sorry. We have. We are, and will persist. We should get back to the fort. Jó, erődbe vissza, oké. Hát itt azért én meg körülnéznék, hogyha nem probléma. If there's a way out, we'll find it. Találd meg a kiútat, mindjárt megtalálom. Ott lesz a kiút egyébként, csak... Először egy picit körülnézek. Több kiút is van, csak mondanám. Ezt a részt ezt még totálra be fogom fejezni. Egy kiút van. Kiemeltünk. Itt ez a rész, oké. Ez a bányás. Good for morale, he said. Soldiers usually carry their ghosts with them. War is good for our business. I take it that's how you met. I know a soldier when I see him fight. És vissza lehetne menni, hát haver, nem. Something like that. Újra kell jöjjek. We'll come back for you, my friend. My sympathies. Ez a baj, hogy ugye most lemegyünk, azt vissza kell jönni, meg tököm, felfelé én elmegyek, vagy nem tudom, mert itt nem akarok 20-szor visszajönni. Na. És az a baj, hogy most nem is tudok addig sprintelni szerintem. Vissza kell jöjjek. Jó, akkor visszajövünk 66-szor, nem baj. All of this for 2 miserable powder boxes. How low has Pennington brought us? If you didn't like him, why did you follow him? I followed his reputation, but he's no longer the same man. What would you do in his place? I'm doing it. He sits behind his walls waiting for them to fall, and I'm out here fighting to live. We're fighting for our lives. The captain is in the way. These internal conflicts are a risk for the stability of the fort. A necessary risk for the survival of all. But I agree. This must end. You may leave the crates. I'll send someone back for them. The path should be quiet. We cleared the area of the Spectre's nest. Well, that's a relief. Follow me.
White! Open the gates! Priests? What are you lot waiting for? Open the gates! Go talk to Pennington. Make him understand, if you can. Where can I find him? He hides in his office. I'll find him there. Na, végre bejutottam, jó napot. Where are the others? Williams and the other chap? God have mercy on their souls. There's ammo in the elevator. Send Shepard and Abbott to bring it back. Kulcsos láda. This requires a key. Hát nézzünk gyors mindent. King James Biblia, fasza. White levele Matthews családja számára. Oda reményben írok, hogy hamarosan megkapja ezt a levelet, amelyben tájékoztatom Elliot fiának szomorú haláláról, akit napokban öltek meg a Jericho hegy ejtőin. Fiatal Matthews és bajtársai a vadonban lőszer után kutatva ellenségekbe ütköztek, fájdalommal kell közölnem, hogy elestek. Fia gyakran beszélt családjáról, ami alatt önt értem, az édesapját és különösen a kedvenc nővérét, akivel nagyon közel állt egymáshoz. Legyenek mindketten biztosak abban, hogy Elliot hősként halt meg. Passza. Ez megint ilyen bibliás cucc. Storeroom. Locked. A store. Fernando's? Tipikusan mindent átnézek, mert kelleni fog. Zárva. Closed. Are we in the right place? Anyone home? No one. Papers in Miller's name. We're in the right place. Keep looking. He's organized. Disorganized traders lose money. Father reads English extensively. Well, nobody's perfect. He's making protective amulets. He's making useless trinkets. And he works hard to keep it away. What is he afraid of? What don't we know? Let's search the store. What is this? A sanza. It's a musical instrument. It's Bantu, from southern Africa. Ez a megjegyzi, és megerősíti, hogy örülök a úr tulajdonként ismert üzlet tulajdonos a teljes egészen Fernando Miller száll. Ó. Stock to trade. He hasn't unpacked it. Maybe he intends to move on. And who could blame him?
surprisingly high quality wares. Can't be many left in New Eden with the means to buy. Végrendelet, jelenleg a Artgrave UN New Eden városában józan észsel és szilárd szándékkal halálom esetére Fernando Millerre hagyom a teljes vagyonomat, beleért fel, de nem kizárólagosan az alábbiakat. Rebecca's will. She was rich. She left him the lot. That's where he got the inventory. Touch my money and I'll drop you. What are you doing here? Thieving, no doubt. I'm no thief, Mr. Miller. I'm the Banisher. I brought Helen Priest back to the fort. A banisher? Thieves lie. How do you know my name? 'Tis my business to know. Red McCraith. If you are a banisher of ghosts, I have business for you. I'll pay. Ők a küldött kísért téged. I spoke to Rebecca. 'Tis she who haunts you. She sent me to find you. She worries for you. Says she loves you. The English have a word for that. Hogshite. If not for love, why did she bequeath you her fortune? Whichever. It matters not. You're a banisher. It is your job to get rid of her. Can you not just do your work? Easy, Mr. Miller. Now, I'll need to examine Rebecca's belongings. I sold them. All of them. You did? To who? I don't know. People. I wrote it down. In the... Nézzük, mi van nála először. Hát ennél semmi nincs. Ez mi? You've put quite the effort into protecting your home, haven't you? You poked about my house without my say-so. I know my business. So out of generosity, here's the truth. Not the wreath, not the amulet. None of it works. His brooch is working. It works. She hasn't come back. I can sleep now. I hear her calling, whispering my name. I wait to find her at my bedside. She won't leave me alone. She's an Akishi, a demon. I need a job. Thanks. Farewell to you, Mr. You know where to find me, if you're buying. Aha, oké. Na mi van még itt? Hát kell mennünk a többi üzletbe is. He'd sold it all. Everything she'd owned. And fast. Why the hurry? If we track her things down, perhaps they'll tell us. Rebecca Hargreave, aki már elhunyt és végrendeletlenek megfelelően a tulajdon át egy Fernando Miller nevű férfi, továbbiakban király és az új éden gyarmati személyben szabad ember, mert ő most már szabad ember és a törvény értelmében személy. Miller megkapja, amit Hargrave kifejezetten kívánta, birtokát teljes egészében. A ház fura. Ferdinando was a slave. She was his owner. A better deal for her than for him. Ez elég fura azért, összességébe. He wants to forget it all and start a new life. But she came back. Ez tényleg fura. Greetings. Welcome to Ingersoll's General Store. I'm Bathsheba Ingersoll, the owner. What can I get you? A comb. Very funny. Red McCraith, and pleased to meet you. Oh, please get the Shall we trick? I rather think we should, sir. Ezek mit van? Hát találunk valami jót. Ugye, ó! Séget eltalálsz puskarút támadásra, akkor újra töltődnek a puska. Hát ez mindegy.
Vörös Anate által kiosztott növekszik 20%, annál alacsonyabb a spirit mérő 20%-kal. Mi van még itt? Aha, ez se tűnik rossznak amúgy. Ferdinando Miller sold you a few things recently, right? May I have a look? You may, yes. Though I doubt they'd be much use to you. Unless you've got a knack for art. Mr. Millimos, you can't miss them. They're the only ones I have. I must take... Thank you for your visit. Közben megnézem az itemeimet, mert legyőzésen te a növelő puska, igen, az jó, azt hagyjuk. Na ezt kellene lecserélni, mert brossunk az még nincs. Kitörés. Társadalmi területe. Aha, mert van itt ugye olyan bross, ami agility is, és ennél egy csajnál van is. Azt hiszem bross volt nála, ugye? Banisher? Hadd nézzem. I rather think... Ilyen potion is van nála, ez is ügyességes. A jelenséget eltállsz pushkarú támadással, akkor újra töltődnek a újratöltő. A puska weak spot sebzés megnövekszik a következővel 20%. Ez is jó. Annyi, hogy nem töltök vissza HP-t, ha eltalálnak, viszont helyette a weak spotom az növekszik tovább, az nagyon jó. Ez micsoda? Ez amulett, ugye? Ja, ez meg amulett. Ez meg a brost azt nem cseréljük le. Hát ezt én megveszem, hát ha egy raklap pénzem úgyis. I must take my leave. And may God go with you. Igazából nagyon eddig nem kellett ezt a potion-t így használni. Ügyesség, vitalitás. Amit most vettem, az meg... Ez is ügyesség, vitalitás, csak 20%-kal növekszik a damage. Ez meg azért nagyon jó. Egyedül brost kell találjak, ami nekem megfelelő lenne. Pretty. The work, I mean. Not our ghost eye, though. Let's try the forge. Oké, mehetünk a kovács műhelybe, hogy látom. Kaptam, amivel tartoztál nekem, jó, azt hittem, hogy hazug vagy, de úgy tűnik nem vagy az. Rebecca rabszolgája Ferdinando nem volt megelégedve halott túlnője vagyonával. Pennington parancsára most már szabad ember, és ráadásul kereskedő. Ennek a szarságnak vége lesz, jegyezd meg. Mindegy, mi ketten kilépünk teljesen. Következő alkalmi kártyát keverünk. Barakban a férfiakkal, oké. Nope. Shepherd. Militiaman. Let's try the barrack room. Mehetünk a Barrack Roomba, fasza, alakul ez. Cotton Peabody. Hogy már régen volt, és tudom, hogy megkérte, hogy ne írjak neked többé, de összetörted a szívemet. Oké, ezt most hagyjuk egyelőre. Ez biztos, hogy itt van valahol valami.
Egy csomó ilyen levél. That quill. Bet that's what we're looking for. Azt mondja, a Farbury közlegény halálával Farbury kívánságnak megfelelően és a véres patak demontális katonai bős, igen. Birtokainak köztük a puskájának tulajdonosává nevezik ki az árnyék viselje becsülettel. Mi a szar? Nekem valami nem stimmel. Úgy. Így már jónak tűnik. I only recognize my name in the list. Distant family, but I can't disinherit them. I would never ask you that. To have met you is already more than I ever expected. If I was to lose you, God forbids, I'd cherish all that reminds me of you. If you were to lose me, all that I own would now be yours. Érdekes. He claimed not to love her. Why lie? Maybe he did once, and now he doesn't. Let's see what he has to say about it. Ezt a részt itt még átnézem hamar. Találtuk a kulcsot. Na, megvan a kulcs, úgyhogy meg tudjuk csinálni ezt a részt is itt lent. Melyik is volt ez? Elvileg ez az, nem? Ja, ez volt az. Na, szereztem még egy ilyen potit. Azt mondod, kell következővel csukkan muszáj, de a lélek... Aha, jó, az nem. Nekem. Jó, meg vagyunk ezzel is. Nagyszerű. Na, beszéljünk az öreggel. Banisher? Azt mondja, nem osztott erők a érzéseit. Rebecca was in love with you. The feeling was not mute. I was her pet. A dog nuzzling its master, hoping she might loosen its leash. She loved me, she said. I allowed her to think I loved her back. I sat up and begged and let her pet me. I was a very good boy. You gulled her, then took advantage. To a slave, a crumb of freedom tastes like a loaf. You'd have done no different, and I'd do the same again. When you faked your feelings for Mistress Argrave, you gained much more than freedom. Rebecca made you rich. As she lay dying, Rebecca Hargrave gave me my freedom. Before that... How very romantic. If it weren't for the captain, the good people of New Eden would have let me die too. Enough chitter-chatter. Perhaps you should get back to work. What am I paying you for? Ez nem olyan egyszerű. I'm a banisher, Mr. Miller, not a rat catcher. Ghosts were human. They're emotional, full of hopes and fear. To find out what ties the ghost to the living and end the haunting, I must know the story.
You want me to finish the job? Then the story must be told. The ghost must manifest. I do not like this idea. This idea can shit itself 6 times by sundown. Come on, break the brooch, and let's get it over with. No choice remains. Let it be done. And I'll be done with it! You're here at last! Step no closer! I don't understand. Are you not glad to see me? Now, Banisher! End this! Az fasza. Not now. You need to hear the truth, both of you. That reminds me. Rebecca, you omitted to tell us that Ferdinando was your slave. That you owned him. I loved him. I was a slave! I was not free to leave. What kind of love is that? What are you saying? We loved each other. Love? No. I told my master what she wanted to hear. I gulled her with a lie. I thought you a fool. But no, you believed me because you wanted to. Yet you didn't believe me, did you? Not entirely. That's why you never freed me. I loved you, and you loved me. It was but a piece of paper. A piece of paper, and... You don't know what love is. You know only fear. You feared being undesired, being unnoticed, being alone. How very human of you, Mistress Hargrave, but hardly an excuse to own a man. Time to give this love story an ending. Sorry. Ferdinando Miller, the world forced you into a lie. You lived it to the full. And in the end it brought a haunting. You are the tie that holds this ghost here. No! She's a ghost. Get rid of her. Wait. No. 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 But I am. To hell with it. Your world is no place for men like me. You don't understand. Mint már ugye az előző részükben is említettem, nem értek együtt ezzel a fajta végigjátszás rendszerrel, de mint mondtam, nem tudok mit csinálni, ez van. I chose to cheat. You chose to kill. Which of us, Banisher, deserves death? Ja, érdekes megoldások ezek, amúgy. Trading post kulcs. Várjunk, itt volt még, ami nem volt kinyitva, most nem vágom. Ja, itt van-e? Ez az. Hát ez nem lehetett az, nem mindegy. Oké, nézzük. Azt mondja, hogy itt még ugye lesz majd nekünk ez a rész. Vissza kell még mennem, mert ezt még be kell majd fejezzem itt fent. Lehet majd nyilván még erre fele menni. Hát lesz azért még benne pár kör.